Sziasztok! Waller vagyok, és ma egy 59-16-os elemzéssel szeretnék jelentkezni. Ö, ugye ez egy 6-os szintű like tank, aminek van egy viszonylag jó átütési vágyúja. 76-os kaliberű, ugye táros, ugye 5 lövedék van a tárban. Ezeket a lövedékeket 1,5 perc alatt, fél másodperc alatt lövi ki. Teljes újratörtés ideje 10 másodperc. Páncélátütése 85, ugye Golddal 106-os, ami kevés, ezzel van egy kicsi problémám. 115-ös sebzés az, hát úgy jó. Ugye 5 lövedék, hogyha minden az összes átmegy, akkor gyors felszámolás olyan 600 körül, ugye. Pontosság 0,36, célzási sebesség 2,3 és tömege 1000. Amúgy ez nagyon jó. Csak az átütésében vagyok megelégedve ennek az ágyúnak. Ugye én, hogyha még tesztelem ezt az ágyút amúgy, de hogyha nem nagyon tetszik, hogy elmentem a kedvem, akkor itt van egy 57-es kaliberű T34-es ágyú. Tűzgyorsaság ugye nem érdekes annyira. 112-es átütés alaplövedékkel, 189-es átütés Golddal, 85-ös sebzés, de gyorsan tölt, azt hiszem 2,5 vagy az alatt, nem emlékszek rá pontosan. Akkor mit kell elmondani róla? Ugye toronypáncélja 45, oldalról 30-20, hátulról 20, ugye. Forgatási sebesség 48, látótávolság 380, ami ez hát gyenge szerintem, mert ugye itt egy LC, hogy sikerült kifejlesztenem, ugye. Látótávolság 360, meg csak 380, szóval szerintem gyenge. Akkor nézzük a legénységet, ugye, ha meg lesz ide, szerintem parancsnokot fog, vagy parancsnoknak 6. érzéket ide, hát nem tudom, szerintem álcát amúgy, ide mind a 3-nak álcát fogok rakni, szóval a lövész, a vezetőnek is álcát, meg a töltőnek is álcát fogok adni, ugye vettem rá megjelenést, szóval álcafestést is, hát most én pénzt gyűjtök, de aki szeretne rá, ha megvan neki, szerintem vegyen rá álcállót, meg periszkópot, ha nagyon sok pénze van. Ugye nekem most be van töltve 35 normál lövedék, 5 híd és 5 robbanó, ami egy-egy tár, ugye. Én most használok rajta automata tűzoltókészüléket, ugye küldetésekhez kapok, kis javítókészletet és nagyméretű első segélykészletet, amit szintén kapok. Akkor még mit kell elmondani róla? Hát fejlesztési fát, ugye nézzük, de ugye ki lehet fejleszteni rajta ezt a rádiót, aminek 600 rádiótávolsága. Én azért nem fejlesztem ki rajt, mert oké, hogy gyenge, ez a mondjuk 525, úgyhogy nem is annyira gyenge, de nem fejlesztem ki rajt azért, mert VZ131-en ez lesz a kezdő rádió, és nem szenvedek vele, inkább rámegyek a VZ131-re, és akkor előbb meg is lesz meg minden. Hát akkor még mit? Sebességhatár ugye 60, amit akárhol elér. Páncélzat ugye, toronypáncélat 45, ezt mondtam. Páncélzat 30-20-20,
oldalt elől ugye. Hát is mondtam, löveg újratöltés ugye 9,59 másodperc. Toronyforgatási sebesség nem érdekes, rádió hatótáv az érdekes, látótávolság az gyenge, ahogyan mondtam. Akkor még. Mit szerettem volna elmondani? Szerintem egy nagyon, hát nekem nagyon tetszik a kinézete is ugye. Szerintem nagyon szép kinézete van. Az Adriának nagyon szép megjelenése van. Amikor nagyon jól irányítható tank, ugye? Meglepően, vagy hát nekem meglepően pattognak rólam. Hogyha nem tudom, valami meglő és rossz helyen talál el a challenge-ésen, akkor pattani szokott, úgyhogy ennek nagyon örülök. Ugye volt róla egy videó, ugye az amit múltkor raktam fel YouTube-ra. Az nagyon szépen megmutatja a harckocsinak az előnyeit és hátrányait, ugye. Az előnye az, hogy nagyon gyors, és ugye jól lehet vele manőverezni. Még tudjuk el. Hát nem tudom. Most az LC-vel összehasonlítjuk. Mondjuk nem jó hasonlítás, de mindegy. Ugye életerőt még azt nem mondtam. Hogy 580 életereje van. Ami úgy hatos szinten nagyon jó, de már vannak jobbak is. Például a T-37-nek amerikai light tank, ugye. Hol is van, itt is van. Például most megnézem. 630, de max toronnyal. Azt hiszem 680-as az életereje. Hát most itt még mivel hasonlítsam össze. Van ugye a T21-es, aminek hát nem tudom, szerintem ugye az rosszabb tank lényegében. Ennek is ugye 590. Szóval egy 10-essel több. Még van egy német is. A német az itt van, ugye a VK. És ő neki ugye alap toronnyal van 550-es átütése, és akkor még itt is a 6-os. Ennek pontosan nem tudom a átütésege vagy a elnézést. A életereje, egy állapot. 550, és akkor max toronnyal vagyok, szerintem ennek is több mint 580, szóval ebben lényegében alul van. Amúgy szoktam KDM-TL23-mal menni ugye szakaszba ezzel a tankkal, és ugye ő jön a T-37-tel, és én megyek az 59-16-tal. Hát azt kell mondjam, nagyon jól kiegészítik egymást, úgyhogy csak ajánlani tudom. Hát akkor ennyit szerettem volna. Ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, vagy lájkoljátok a Facebook oldalt, ami ott lesz a videó alatt ismét. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet, találkozunk legközelebb, sziasztok!